Immár 26. alkalommal rendezett jótékony műsoros estet a Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola Kiskulcsosi Általános Iskolai Tagintézménye. Mint Németné Kocka Erzsébet, a szülői közösség elnöke és Futóné Szabó Margit intézményvezető köszöntőjében elhangzott, az idei bál bevételét az iskola belső járdájának a felújítására fordítják. Mint minden évben most is a szülői munkaközösség összefogott, és 26. alkalommal sikerült megrendeznünk ezt a bált. Nagyon izgulunk, és nagyon szeretnénk, hogyha idén is minden olyan jól sikerülne, mint az előző években. Mint minden évben már most hagyományá válik nálunk, úgy látszik ez a borárverés. Annak is szép összege szokott befolyni a tombolákból is, hiszen a felajánlásokból nagyon sok tombolatárgy kerül és kihúzásra. Hát egy ilyen 5-600 ezer forint körül az előző évekhez hasonlóan számítunk rá az összegre, és ugye ennek a függvénye a járda felújítás, hogy milyen ütemben tudunk majd haladni vele, mennyit tudunk belőle fedezni. Egy évvel ezelőtt a kerítésre gyűjtöttek, s az már mára megvalósult. Nagy örömünkre már elkezdődött a kerítés felújítása is. Ez a szakasza lezárult, de szeretnénk, ha majd ezt tovább folytatnák, amihez ígéretet is kaptunk, és ezért terveztük azt, hogy az idén a járda felújítása, hogy onnan a kerítéstől teljesen az épületig meglegyen újítva. Az elmúlt 2,5 évtizedben közel 10 millió forint értékű segítséget kaptak báli felajánlásokból, így újíthatták fel a termeket, vehettek új eszközöket az iskolának. A szervezők mindenkinek megköszönték az eddig nyújtott támogatást, mellyel szépülhetett a kiskulcsosi iskola. Természetesen, mint minden évben, most is tombolatárgyakat gyűjtöttünk a helyi vállalkozóktól, vállalkozásoktól, akik nagyon szívesen, örömmel segítettek, a szülők is nagy részt adtak bele, és köszönjük mindenkinek, aki ebbe támogatott bennünket. Szepesi Tibor, a körzet önkormányzati képviselője köszöntőjében arról szólt, hogy ha visszatekintünk az elmúlt évtizedekre, sok minden történt. Így az alsó gyerekekből felsősök, elsősökből nyolcadikosok lesznek. Azaz évről évre változik az iskola. De egy dolog állandó marad, az iskola szeretete, tisztelete, támogatása, segítése. Én azt gondolom, hogy valóban lassan már föl sem tudjuk sorolni azokat a fejlesztéseket, megvalósult beruházásokat, megvalósult elképzeléseket, amelyek az utóbbi években, évtizedekben, hiszen 23. báról beszélünk, megvalósultak. Abból az összefogásból, amit a szülői munkaközösség, a bálozók és természetesen az iskola közössége elképzelt, összerakott. Mindig olyan elképzelések kerülnek felszínre, amelyek egy picit előre viszik az iskolát, amelyek egy picit szépítik, praktikusabbá teszik, vagy használhatóbbá teszik a gyermekek számára. Én természetesnek gondolom, hogy ezeket az elképzeléseket fel kell karolni, segíteni kell és támogatni kell. Maga a tornaterem, ahol vagyunk is, összefogásból épült, nagyon sokan dolgoztak azért kétkezi munkájuk, hogy megvalósulhasson ez a fejlesztés, de azt gondolom, hogy ez is egyfajta közösségformáló, összetartó erő, aki anyagiakkal tud hozzájárulni, az azzal, aki a munkájával azzal, és ahogy a köszöntőben is elmondtam, aki csak azzal, hogy jó kedvre deríti az itt lévőket, aki egy jó szóval, dicsérettel tud hozzátenni, az is nagyon sokat segít. Az est fővédnökei F. Kovács Sándor és dr. Fazekas Sándor országgyűlési képviselők szintén az összetartás példájaként említették a kiskulcsosi városrészen élőket, akik már eddig is többször bizonyították, hogy az anyagi segítség mellett, ha kell, kétkezi munkával is segítik az itt lévő iskolát, hiszen egykoron a tornaterem építésében is részt vettek, de a kerékpártároló játszótér kialakításába is bekapcsolódtak. A szülői közösség mellett a vállalkozók is részt vettek, így a most kitűzött cél eléréséhez is sikert kívántak a képviselők. Örülök annak, hogy a kiskulcsosi általános iskola az szépen gyarapodik, fejlődik, ez egy nagyon jó intézmény, és megújult a kerítése, most is van egy nemes cél az udvarnak a belső járdáira, adakozunk a jótékonysági akciónak. Ez a célja, és hát itt már sok minden valósult meg, talán nem is tudom felsorolni az elmúlt években, hiszen itt csak a torna
csarnokban oldalt, a tetőtéri beépítés, különböző számítástechnikai fejlesztések, taneszközök vásárlása történt, és ez mutatja azt, hogy továbbra is erős az a közösség, ami az intézmény körül csoportosul, és ebben a városi önkormányzat Szepesi Tibor képviselő úr is támogatja, illetve az állami fenntartó is az iskolát. Én bízom benne, hogy a mai este is egy kellemes, jó hangulatú lesz, és utána egy év múlva újra elmondhatjuk, hogy a kitűzött cél megvalósult. A kiskulcsosi városrész egy külön életet él. Egy jó közösség, jó iskolával, jó óvodával, és én azt gondolom, hogy ezt a közösség össze is tartja ezt az iskolát. Hiszen amikor a bálba ide jövök, a kiskulcsosi bálba, akkor azt látom, hogy nem csak a szülők jönnek, nem csak a pedagógusok, hanem azok a diákok is, akik itt végeztek. Hiszen magukérnak érzik a közösséget, magukérnak érzik a városrészt, magukérnak érzik az egész iskolát. És az a jó az, ha egy iskola nem csak tanít, nem csak a tananyagot adja, hanem valami pluszt is, egy közösségi, egy összetartozást, és én azt gondolom, hogy ez az általános iskola többet tud annál, hogy matematikát, írást, olvasást és a történelmet, irodalmat megtanítja a gyermekeknek. Egy közösségi létet, egy olyan örök útravalót, amelyek amikor majd felnőtt korban is eszükbe jut, hogy hova jártak, milyen közösségbe, akkor eszükbe fog jutni. És egy ilyen bál is megerősíti ezt az összetartozást, tudatot. A köszöntők után az iskola második és negyedik osztályosai tánccal, a hetedik osztályosok egy jelenettel készültek a vendégeknek.